Budapest környéki Kavicsbányató partján vagyunk. Elég izgalmas pillanatokat élünk át, hiszen a Big Carp Team tagjai Hermes Zsolt és Krisztián Slott egy rendkívül érdekes, nem veszélytelen kísérletet fognak végrehajtani. Azt javaslom, menjünk és nézzük meg, hogy hogy állnak a fiúk, hogy állnak az előkészületek. Sziasztok! Nagyon izgulok, megmondom őszintén, remélem, hogy a nézőink is, mert ez egy olyan kísérlet lesz, amit én még nem éltem át, ti már többször is, és hát nagyon nagy izgalommal várom az előkészületeket. Mi a feladat most, mi fog történni? Igazából próbáljuk azt megoldani, hogy egy jég alatti merüléssel filmet is csinálunk, hogy lehessen látni, hogy például télen a halak esetleg, hogyha megtalálom őket, akkor milyen rajba vannak összeállva, a vízi növényzet hogyan fekszik el az aljzaton, mennyire tisztul le egy víz. Olyan adatokat gyűjtünk ezekből a merülésekből, ami úgy gondolom, hogy a fejlesztésben, tehát a horgászcsalik fejlesztésében is elég jó lehetőségeket biztosít. Nagyon sok olyan terméket látunk és kipróbálunk, ami jó. Hogy lehet ezt túlszárnyalni? Hát ez nem olyan egyszerű, de az olyan hosszú évig, olyan 7 év kell teszteni az egész, tudsz, hogy pici más állsz az állapban, más csinálni, más csinálni, ha jobban működik az egész. És ez nem olyan, már kihúzom az orrat, és már működik az egész. Az olyan 7-2 év kell teszteni, és hol az a hallgász élmény, és vagy fogad a hall, az a lényeg. Azért motoszkál bennem a kis gyermek, hát ha találunk kincset. Hát ezekben a tavakban azért nem lehet kincs. A kincs az az, hogyha vissza van engedve a hal. Zsolt éppen azt mutatja, hogy merre fog majd úszni. Irány megvan, következzen a valóban gyors beöltözés. 1-2-H. Zsolt olyan részeken jár, ahonnan ezek a halak kerültek ki, vagy itt bizonyított a csali. Zsolt a vízben felfedez, Krisztián a parton pedig bemutatót tart az újdonságokról. Nézzük! Ez az újfajta pojli, most az a natural classic pojli, és a slotti pojli, az van kétféle, az van benne rengeteg aminosav, és a feromon rák. Ez az az anyag, amit az előbb itt említett, hogy milyen halakat fogtak vele. Nincs íze, és a saját nem érzem semmit, a hal érzed, az valami szexuálhormon, és az egész hal oda poncs, főleg poncs. Úristen, miket mondasz? De ez döbbenetes! Ebbe a dobozban mit talál a horgász? Feromon kezel és aminosav, mit a lényeg, fejle 16-os, fejle 20 mm. Jobban etetni, és több a mennyiség van a darabszám. Az 10 perc, és kb. Az a pojli az olyan, attól függ a hőmérség, olyan 4 óra-tól 6 óra rajta marad a harag. Középső meg kemény, mint a mag, és kívül már oldódik.
da rengeteg újdonság kipróbáltam. Például az újfajta bioplasmagolyó, az olyan tejfölden, olyan növényi koncentrát anyag. Kinyomja az aroma, és ott az a hely, na den összecsábít a hal. Ez olyan, mint amikor az ember sétál az után, és az étterembe felül jön az a kellemes illat, hát be kell menni, hát akkor a halak is ott. Ha hal nem tud jól lakni, érzed az illattal, és nem talált kaját, csak a halak csolni. Az a jó. Amikor felhasználjátok ezeket a bioplazmákat, hideg és meleg vízben egyformán hatásos? Egyformán csak a meleg víz kicsi javásabban kinom az aroma, de az főleg olyan tavasszal és ősszel, olyan téli, nyáron az is lehet, persze lehet használni, olyan vízek, ahol nem sokat lehet etetni. Nézzük meg konkrétan közelről egy ilyen bioplazmát. Nekem olyan kis varázslatosnak tűnik a színe, a kinézete, hát egyáltalán nem hasonlít a régi dolgokhoz. Milyen oldódási idővel bír? Kb. 3-4 nap után fog elolvadni. Átlagban? Átlagban, 3-4. Attól függ, mert melegebb a víz gyorsabban, hidegebb a víz lassabban. De ezt kiválthatja tulajdonképpen az etetés is. Nem egy nagy mennyiség kell belőle, és egy rendkívül koncentrált dolog. Kb. 10-szer több aroma benne van, vagy 15-szer több aroma benne van egy gólya, mint egy bojli. Akkor az, ha most jól belegondolok, ez gazdasági oldalról sem mindegy, mert sokkal kevesebbet kell felhasználni belőle, mint a régi hagyomány a kilószámra. Na nézzük, hogy mik vannak, milyen kis csoda szerkezetek és csemegék, igazi bojlis pontyos csemegék vannak itt az asztalon. Melyik a következő, amiről fogunk egy kicsit beszélgetni? Az innen fog jönni a piac, az egy újfajta plazmatip, az a bojtip, mint rajta a csole, nem csak a bojli, a kukorica, a fédahorgas, a mecsorgas, az olyan oxigén túlsított. Az ugyanaz, mint a régi plazmatip, az olyan rajta maradt, de most már lehet látni, indult a oxigén. Indult mint a peskütabletta működik. Szenzáció! És jobban éresebb a nyom az aroma, és ott a különnek egyféle főfele ment, és lassan a másik fele lefele ment. Ez olyan, az is liftezik. Liftezik az egész anyag. Igen. Alapból azért hogy tudjuk, hogy ez a plazma pordip ugye az arra való, vagy arra használták eredetileg, hogy lassítsák ugye a bolival lévő aromának a kiáramlását. Ez a normális a plazma tip, de az a fajta, az jó esetben, inkább főleg a meccse és a fédahorgas, az fogja használni. Az főleg megtaláltam a meccse fédahorgas, de a bolihorgas tud használni a rendes plazma tip, utána az a oxigén túlsított, az első papír, az csak az oxigén kijön, utána marad a rendes plazma tip. Szenzációs. De itt van a hagyományos, hát ezt szerintem mindennyien használjuk. Itt az a jó, hogy a horgon is, a zsinóron is olyan jó kis rétegben lerakódik, hogy tényleg ez szenzációs. Kombináljuk. Aha. Most az első fél óra jön a oxigén, és a kipotton az a kis darab, liftezik, utána marad a normális plazma tip. Nagyon jól néz ki. Ez fantasztikus módon tapad, tehát a horognak a felete az hihetetlenül finom, tehát egy finom felület, és mégis rögtön, gyakorlatilag 3 perc alatt rátapad az egész. Aha, de jobban, ha egy fél óra vagy egy óra rászárad, az még jobban tapad. Az még jobban, tehát érdemes akkor egy picit előkészülni. Ja. Szépen lehet látni, hol dolgozik az egész. És a fél óra, egy óra után már csak a rendes plazmatip rajta marad. Nekem az tetszik egyébként, hogy jön egy új dolog, egy új kiegészítő, és ez teljesen átrendezi a korábbi dolgokat. Tehát lehet variálni, ide-oda kapcsolni. Az a mai világ mindig más kell találni. A hal az is nem hülye. Már mindig kifogad a hal, visszaengedek, hála Isten, visszaengedek a hal, és a hal már tanult a hiba. És mindig valami más kell megtalálni. Van-e olyan tanács a kedves nézőknek, amit szívesen adsz közre? A tanácsot visszaengedni kéne a hal. Szokták mondani, újra a fedélzeten, Zsolti, örömmel látom színedet. Mit érzel most? Fantasztikus volt. Ez egy hihetetlen élmény, jég alá merülés. A töréseknek az aljába a halak úgymond kimarják a partot. Vannak ilyen betüremkedések, de most sajnos nem volt egyikben se hal. Próbáltam, hogy hát a harcsát vagy valamit esetleg lehet látni. Hány fokos lehet most a víz? Hát szerintem ilyen 4 fokos körülbelül. Lenne a fenéken természetesen.